Az első lépés a meglévő gurtni automatának az eltávolítása, ehhez ki kell húzni belőle a szalagot óvatosan. Előfordulhat, hogy egy kicsit erősebben kell húzni. Itt a végén van neki egy fül, amit be lehet akasztani ebbe a felső mozgó fémlapba, és gyakorlatilag ezután le lehet agasztani róla a szalagot. Miután leszereltük a régi redőnyautomatát, méretre kell vágni a gurtnit. Nagyjából a készülék tervezett helyétől 10-15 cm-re vágjuk el a szalagot, és alakítsuk ki a végén azt a kis nyílást, amit majd rá lehet akasztani a csévélőre. A mellékelt imbuszkút segítségével szereljük le a fedlapot. 4 darab csavar tartja. A fedlap leszerelése után óvatosan húzzuk ki a készülékből a hátlapot. Fontos, hogy a hátlapnál fogva ne emeljük fel a készüléket, mert az nagyon könnyen ki tud belőle csúszni, és akkor a motor leesik. A felszerelés megkönnyítése érdekében a hátlapon több furat is található. A hátlap felszerelés előtt ellenőrizzük, hogy a megfelelő oldalon és egyenesen fut-e a gurtni be a készülékbe. Szükség esetén kismértékben szabad fordítani a készüléken. A hátlap felcsavarozása előtt megjelölhetjük a furatokat, illetve szükség esetén elő is fúrhatunk neki. Fontos, hogy a hátlapot alul legalább 2 csavarral rögzítsük, mert itt kapja a legnagyobb terhelést. Ellenőrizzük a gurtni egyenes futását és fűzzük át a fedlapon. Egy csipesz segítségével viszonylag magasan tudjuk rögzíteni a fedlapot, és akkor nem fog a szerelés közben zavarni minket. Ez egy balos kialakítású készülék, ott középen látható a csévélő és rajta az a kis pöcök, ebbe kell majd beakasztani a gurtnit. Ügyeljünk, hogy ne csipjük oda az ujjunkat. Az alsó gomb hosszú nyomásával kalibrációs üzemállapotba kapcsoltuk a készüléket, most szükségünk van egy felfelé irányú betanításra, ennek hatására el fog indulni a csévélő. Óvatosan akasszuk rá a gurtnit erre a pöcökre. Miután elegendő gurtnit fölcsévéltünk, fel tudjuk helyezni a helyére. Szedjük le a csipeszt, amivel a fedlapot rögzítettük, és csavarozzuk fel a fedlapot. Látható, hogy viszonylag kevés a rendelkezésre álló hely, ezért a készüléket felszerelve az már kismértékben a zsaníron belőle nyúlik. Ennek következtében ez az ablakszárny kisebb mértékben nyitható, mint a másik oldal. Miután rögzítettük a fedlapot, következik a végállások betanítása. Először az alsó végállást kell betanítani, majd a felsőt. Nagyon fontos, hogy ezt csak ebben a sorrendben lehet megcsinálni. Az alsó végállás megtanításához nyomjuk hosszan a kerekgombot. Készülék elkezd csipogni, a lefelé gombbal el tudjuk indítani a redőnyt, illetve amikor már nagyon közel járunk a kívánt végálláshoz, akkor hogyha megnyomjuk és nyomva tartjuk, akkor a készülék lelassít, így lassan beállítható a végállás. Az alsó végállás betanítása után lehet végrehajtani a felső végállás betanítását. Ilyenkor a készülék valójában a redőny magasságát, illetve a feltekerendő gurtninak a mennyiségét tanulja meg. Ezért nagyon fontos, hogy mindig az alsó végállás tanítással kell kezdeni, hogyha egy ilyen betanítást végzünk. Nyomjuk először hosszan a kerekgombot, és amikor a készülék elkezd csipogni, akkor a felfelé gombbal el tudjuk indítani a felső végállás felé. A felső végálláshoz közeledve, hogyha újra megnyomjuk a gombot és nyomva tartjuk, akkor a készülék lelassul, és lassan közelíti meg a felső végállást, így könnyebben be tudjuk állítani pontosra.